hol is kezdjem? Tökre vártam. Nagyon vártam ezt az egész dolgot, hogy elkezdődjön. Aztán fél nap múlva már nem vártam, hogy még tovább folytatódjon. Az a legrosszabb, hogy nem tudok mindent megcsinálni, amit amúgy meg szeretnék, viszont emellett ugyanúgy tudok normális életet élni, ugyanúgy tudok a barátaimmal inni, ugyanúgy tudok leckét inni, ugyanúgy megvan minden, ugyanúgy boldog vagyok, ugyanúgy szomorú vagyok, mint anélkül. Egyszerűen csak van nagyon sok kellemetlen dolog, amit nehéz volt az elején most kezelni. Hát én nem tudom, remélem észrevenni, hogy nagyon kis nyitott személyiség vagyok, így is neveltek, meg igyekszem az lenni, és abszolút úgy gondolom, hogy ezt is szoktam mondani, hogy nagyon sok függ attól, meg múlik azon, hogy ki ül abban a székben, vagy ki a látássérült, vagy éppen bármilyen fogyatékkal élő ember, mert hiába próbáltok ti nyitni épek felénk, hogyha mi nem nyitunk felétek. A projektünknek az a lényege, hogy felfedezzük azt, hogy van egy olyan világ, ami nagyon közel van hozzánk, és mégse ismerjük. Ma Magyarországon több mint 250 000 olyan ember van, akik mozgáskorlátozottságuk miatt nem tudnak úgy közlekedni, mint azok, akik nem korlátozottak, nem akadályozottak. Ehhez nekik segédeszköz kell igénybe venni. Ennek többféle formája létezik, amit mi most itt kipróbáltunk, az a klasszikus kerekesszék. Olyan hallgatók, egyetemisták között, akik később majd a társadalom szemléletformálói erőivé válhatnak, így még nagyobb hatást tudnak kitenni annak érdekében, hogyha már ismerik ezen akadályozott embereknek a világát, akkor empatikusabban, értőbben, szeretőbben tudnak majd hozzájuk viszonyulni. És akkor ebbe az volt a jó, vagy nekem az volt a jó, hogy ebbe így sokan vettek részt, tehát sok felől vettek részt. Hogy akkor te hoztad a Kézenfogva Alapítványt, akivel egyébként nekünk van kapcsolódásunk más szinten, de ilyen érzékenyítésben még nem volt, és akkor hoztad ugye a Projust, vagy... A Root for You. Igen, bocsánat. Őket hoztad, mint szponzorokat, és akik a technikát adták, akkor itt voltak a Daniék, akik ugye valami módon ezt már átélték, tehát hogy akkor beletették magukat, és akkor a kortárs segítők voltak azok, akik még így mellé álltak, az EVK, aki szintén, mint diákszervezet úgy gondolta, hogy ez fontos lehet. Úgyhogy ettől számomra egy ilyen jó dolog lehet, hogy akkor ez egy ilyen összefogásban valósult meg. Nem voltak ennek nehézségei is, persze, hogy többen voltunk benne, de szerintem több haszna volt, mint nehézség. Ugye 24 órán keresztül csináltad ezt a kísérletet? Hát igen, elvileg úgy volt, hogy 24 órát fogok a székben maradni, de reggel igazából apukám hozott már vissza, úgyhogy nem volt egészen 24 óra, de kimaxoltam, amit lehetett szerintem. És mi volt a legmeglepőbb számodra az alatt a 24 óra alatt, amit úgy nem vártál volna? Azt, hogy nem fogom jól bírni. Igen. Azt hittem, hogy ez nem lesz megrázó. Vagyis azt hittem, hogy egy napot mindenki kibír. És lelkileg megterhelőbb volt, mint gondoltam. Igen. Azt akartuk, hogy egy kicsit közelebb hozni ezt a világot azokhoz, akik, nem tudom, az a tapasztalatom, egy kicsit félve, vagy egy kicsit idegenkedve néznek rájuk, azt se tudják, hogy hogyan lehet őket megszólítani, hogy lehet hozzájuk szólni, mert
mert nagyon, nagyon vigyáznak arra, nehogy megbántsák őket, nehogy tramplik legyenek ebben a helyzetben, de fogalmuk sincs, hogy mivel bántják meg őket, és mivel lehetnek tramplik a helyzetben. Úgyhogy igen, tehát valami ilyesmit szerettünk volna, hogy ezt így élőben megtapasztalják. A dolog pikantériája, hogy én 5 évesen majdnem kerekesszékes lettem, szóval akkor volt egy elég súlyos balesetem, és nagyon sokáig nem lehetett tudni, hogy mi lesz vele, szóval belegondolni abba, hogy így kéne a mindennapokat leélnem, nem tudom. Nagyon örülök annak, hogy nem kell így mozogni. Egy kerekesszékesként nagyon sokszor úgy érezném, hogy teher vagyok mások számára. Valami pluszt kell mindig csinálni, valami kis akadályt jelentek mindig mindenki számára, amit meg kell oldani. És hát örülök, hogy nem kell ezt csinálni. Ezért belejövök. Szépen lassan. Így van. Ez borzasztó. Ez már rövid távon is nagy borzasztó. Nem is tudom, hogy mit mondjak így ezzel kapcsolatban. Nagyon-nagyon nem csinálnám. Még rövid távon se, szóval szerintem ki is szállok belőle, mert picit ilyen lehoz az életről, és tényleg. Ha beültök tényleg ebbe a kerekesszékbe, amit az előbb javasoltak, láthatjátok ti is, hogy mennyire másképp fognak rátok nézni. Tehát ez a porcelánbaba, hogy jó, ha hozzád érek, akkor most az fájni fog. És ezért így nem lehet. Tehát, hogy részemről egy óriási nagy nyitottságra van szükség, meg nyilván a másik fél részéről is, meg hát sok kommunikációra is, és merészségre, hogy kérdezz. És amint felszálltam a buszra, tényleg azt éreztem, hogy így mindenki engem bám, hogy lenne rajtam valami furcsa, azon kívül, hogy kerekesszékben ülök. És igazából az összes szúró pillantás, vagy nem szúró, vagy sajnálkozó, vagy szánó, nem tudom jelzve illetni azt, hogy milyen nézéseket kaptam, de tényleg az volt az egyik legfontosabb és legtipikusabb reakció az emberektől, hogy néznek. Tök mindegy, mit csinálok, ülök, megyek, nem csak semmit, cigarettázom, néznek teljesen mindig. Aztán, hát nagyon sok tapasztalat volt, még egy például ilyen nagyon pozitív, amikor legelőször ültem be a székbe, és nagyon kíváncsi voltam rá, hogy fognak rám nézni. És akkor direkt eldöntöttem, hogy akkor a szemükbe nézek az embereknek, és megnézem, hogy milyen reakciót váltok ki. És akkor egy lány, a legelső ember, akivel találkoztam, az nagyon látszott rajta, hogy ő nagyon kedves szeretne lenni velem, és nagyon együttérző, és majd nem természetesen kezel a helyzetet, mélyen belenézett a szemembe, és akkor elmosolyodott. És akkor hát én persze rögtön visszamosolyogtam, ez egy tök jó érzés volt, meg élmény, de amint a székemmel egy vonalba érkezett, felbukott egy ilyen buckába, vagy nem is tudom, valami járdában, ami úgy kiemelkedett, és majdnem hasra esett szegény, és így már nyúltam volna utána, hogy jaj, segítek neked, mert hát ez most mennyire kellemetlen helyzet, de szegény már így hátra se nézett, csak gyorsan így összeszedte magát, és továbbment, és akkor nem tudtam úgy együttérzően utána mosolyogni. De ez amúgy annyira aranyos kis történet volt. Nagyon érdekes volt számomra is. Én teljesen beleértem magam az egészbe, és úgy éltem át, mint hogyha a barátom tényleg kerekesszékes lenne, és elképesztő élmény volt. Nekem ami nagyon érdekes volt ugye az embereknek a reakciója, mert ugye míg a Vica így nem nagyon figyelt, addig én láttam, hogy mások hogy reagálnak erre. És azt vettem észre, hogy amikor a Vica, a barátnőm, pont nem néz oda, akkor mernek az emberek odafordulni és bámulni, hogy mi is történik, vagy hogy ez hogy néz ki, vagy hogy ez milyen, és igazából azt láttam, hogy mindenki nagyon kíváncsi, érdekesnek tartották. Voltak, akik, hát sajnálkozást annyira nem éreztem, inkább érdekes módon, akik segítettek, azoknál is inkább azt éreztem, hogy azért teszik, mert ez a kötelességük, vagy azért, mert ők jobb emberek lesznek. Az ilyen legerősebben bennem maradt érzések azok
Azok közül az egyik például az, hogy így bűntudatom volt, mert hogy teher vagyok másoknak. Például, tehát nem csak az, hogy így mindig meg kell kérnem embereket, és így kellemetlen érzés már megkérni embereket, hogy segítsenek, kellemetlen érzés az, hogy rabolom az idejüket és az energiájukat. Már olyan esetben is, amikor a barátnőmmel vacsoráztunk, és valami nem volt az asztalon, amire nekem mondjuk szükségem lett volna, kés vagy villa vagy valami ilyesmi, akkor így megkértem, hogy hozzon nekem egyet. És annyiszor kellett megkérnem mindenért, tehát hogy a pirítóst vigye el, hozza vissza, meg ezek a dolgok, és láttam, hogy ő meg közben emiatt nem tud enni. Borzasztóan rosszul éreztem magam, és idő után már nem kértem meg semmire, hanem így elfogadtam, hogy így nem fogok most tenni, amit mondjuk itt szívesen ennék, mert nem tudok érte elmenni, és őt meg egyáltalán nem akartam érte elküldeni. Másik, hogy én nagyon-nagyon nem szeretem, ezt is elmondtam mindenkinek a tavaly évelején, hogyha nem kérdeznek. Tehát, hogy kérdezzetek, mert mindent elmondok tényleg szívesen. Az a legrosszabb, tehát, hogy amikor megyek az utcán is, és akkor jönnek a gyerekek, és akkor anya, a néninek fáj a lába, és igen, kisfiam, kislányom, fáj a lába, de hogy fáj? És akkor oda megyek, és hogy elmondom, hogy nem, én így születtem. Tehát, hogy ez nagyon fontos, hogy a nézés az szerintem a legbambább dolog. Szerintem ez nagyon rossz. Tehát én is mindig szeretek mindent megkérdezni. Úgyhogy ez fordítva is szerintem jó. Ez érdekes. Hát, hogy vannak benne. Amúgy a könyvtári mozgássérülés azért jó, mert ott van egy ilyen kis jelző, hogy szabad vagy foglalt. Ez most remélem, hogy szabad. Na hát, és ez az, amit valószínűleg... Na, ezt még nem próbáltam, hogy így kitámasztom. Aha. Tehát ki kell hozzá támasztani, máshogy nem megy. És akkor... Igen, ez lesz az izgalmas része. Hát megmutatjuk így, hogy nem lehet. Meg ami még érdekes itt egyetemen belül, hogy mondjuk én megoldom, mert így mindent megoldok, igyekszem, de a mozgássérült WC mosdóknak az ajtaját kinyitni székben egyedül. Visszacsapódik rád, de nyisd ki. Nyisd ki úgy, hogy kifelé nyitódik, és menj be közbe. És közben olcsd el villany, mert sötét van bent. Ja, és nincs benne, de igen, ez a másik, hogy nincs kulcs, tehát nem tudod magadra zárni sem, mert itt tök sokszor nyitottak nyilván. Szóval, hogy... Ja, de magason van, tehát székből nem érett. Igen. Tehát, hogy ezt azért így, ha már így beültök, akkor az így egy érdekes dolog. Na ez az, hogy nagyon vicces. Köszönöm. Hú, na ez. Még nem tudom miért, szerintem fönt könnyebb az ajtó. Nem tudom, hogy ki tudtam volna jönni, mert most kinyitotta a hölgy. Egyébként egy ilyen tök jó emberi tulajdonság, hogy így segíteni akarok így rászorulókon, meg ilyenek. Viszont az meg egy ilyen tök szar dolog, hogy így, hát már nem szar furcsa, hogy így nekem meg így mondanom kell, hogyha nincs szükségem segítségre. De az, hogy mondom azt, hogy fiú, az ábrám vagy a patkára rakjál már föl, mert nem tudok fölrakni, és akkor mondom, hogy így fölrak, mondom, hogy király köszi, és így tovább. És így mondom, hogy fiú, innentől kezdve megoldom már én, köszönöm, de biztos nem késő, de biztos nem. Szóval ma reggel megfigyelésen miatt azt vettem észre, hogy nagyon sokan használják a liftet, és emiatt tumultus alakul ki. Az esetleges mozgássérült hallgatóknak ez elég nagy problémát jelenthet, kerekesszékkel egy tumultusban lévő liftben még amúgy sem fognak beférni, viszont az egészséges hallgatók nyugodt szívvel használhatnák a lépcsőt is. Ugyanis úgy gondolom, hogy ez a két emelet az még egy reggeli testmozgásnak is felfrissítő, viszont egy kerekesszékes hallgató nem fog így tudni lift nélkül fölmenni a második emeletre. Úgyhogy javaslom az egyetem hallgatóinak, hogy használják a lépcsőt, azért van, és nem árt senkinek. Beértem az egyetemre és a liftnél
Nem, hogy nem engedtek be a liftbe, hanem még mellőlem, meg mögülem bementek elém, és ez nagyon furcsa volt, mert tudtam, hogy az is kellemetlen, ha csak miattam félreállnak, és csak azért nem ülnek, vagy nem szállnak be egy csomóan a liftbe, mert hogy én beférjek. Az is nagyon kellemetlen lett volna. Tehát akkor nyilván megint ez a tehernek érzem magam, és zavarba vagyok, és nagyon kínos, de azért ez is nagyon meglepő volt. Úgyhogy megvártam a következő liftet, és akkor azzal mentem föl. Reggeli csúcsforgalomban érkeztem, amikor beálltam a lift elé, megnyomtam a gombot, vártam, hogy jön a lift, és éppen mindkét irányba elment a metró, úgyhogy az emberek sokasága oda özönlött a lift elé. Én értem oda elsőnek, és nem fértem be a liftbe. Akkor jött a biztonságőrös, kiszállítatta a lifteseknek a felét, hogy be tudjak férni. Csoporttársaim néha így rátok szólnak, hogy hát miért mentek be előttem a liftben. De nekem ez egy olyan jó visszajelzés, hogy nem sajnáltok, hanem bementek, és pont nem érdekelt titeket, hogy én ott ülök 10 perccel a liftre várva, hanem mentek szépen. Tehát, hogy engem ez nem. Tehát, hogy így utána valószínűleg nyilván, sajnos sohasem kaptam még így leszídást, hogy hú, hát elkéstem, és akkor mi volt, mert nyilván tudják, hogy míg én eljutok A-ból B-be, ez nem annyi idő. De hogy azért persze, én minden nap így élek, és lehet, hogy nekem azért nem tűnik fel annyira, vagy már engem megszoktak, de én mondjuk télen simán oda megyek bárkihez, és megkérem, hogy figyelj, húzd már fel a kabátomon a cipzárót, mert meg nekem mondjuk az nem megy. És akkor így megszeppennek, hogy jaj, hát mit kértél? És akkor így rájönnek, és akkor hú, hát a sajátomat sem tudom felhúzni, tényleg. És akkor így együtt nevetünk, szóval hogy azért szerintem ez így már itt így jó. Honnan vettem, hogy valaki mással beszélek? Sarkolok. Megkicsördött és nem vettem föl. Most valahogy a véleményed a kerekesszékesekről aztán a kísérlet után? Igen, rájöttem, hogy nem tudom beleélni magam abba, amit ők éreznek, mert az a teher, hogy ők soha nem állhatnak fel ebből, az szerintem elviselhetetlen lehet. Igen. Én nagyon tisztelem ezeket az embereket. Nem tudom elképzelni, hogy élik az életüket. Ha nem egy, hanem 3 kívánságod lehetne, de most nem csak az egyetemre vonatkozóan, hanem bármi, akkor gondolkoztál már ezen, hogy mi lenne? Igen, sosem lenne az, hogy tanuljak meg járni, vagy tudjak járni. Az szerintem nekem nem volt. Lehet, hogy kiskoromban volt, de hogy akkor nem ülnék itt, és nem az az ember lennék, aki vagyok. És én nagyon szeretem azt, aki én vagyok, mármint, hogy így meg vagyok önmagammal békélve, és körülöttem lévő embereket is imádom. Úgyhogy én ezt abszolút nem kérném, amit így mindenki gondolna, hogy biztos ez. Hát mindenképpen szeretnék legalább egy világversenyes érmet, tehát világbajnokság, Európa-bajnokságról egy érmet. Paralimpiát nem mondanék, mert azért ez, nem tudom, ez még nagyon messze van. És hát nyilván a második az lenne, hogy jó munkaerőpiacon tudjak dolgozni, ahol megbecsülnek. És hát a harmadik az, hogy majd így, hát én boldog családi hátteret tudjak majd magamnak, és hát ugye majd utána meg a későbbi generációnak biztosítani. Hát így talán ez. Mik a tapasztalataim? Hát az biztos, hogy soha többet nem szeretnék ebbe kerülni. Nem szeretnék benne tölteni egyetlen egy másodpercet sem. Ugyanakkor azt is tapasztaltam, hogy amennyiben ezt én elfogadom, és amennyiben
célt és értelmet találok annak, hogy én csináljak valamit, abszolút teljes életet lehet élni